Az esős hétvége ma már viharokat is hoz. A mai reggelig az ország nagy részén szép csapadékösszegek gyűltek össze, általában 15 mm és 75 mm között. A legkevesebb csapadék eddig Bihar megyében és Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében hullott, ott csupán 0,5 mm esett. Most azonban változik a helyzet, hiszen ahogy a radaron is látható, főként Hajdú-Bihar és Békés megyében tombolnak a viharok és kiadós esők érkeztek. Nézzétek meg ezeket a képeket, gyönyörű, milyen viharok alakultak ki ma, helyenként látványos üllőfelhőkkel. Nézzünk meg néhány állomást is. Egy nem hivatalos mérőállomás a határ közelében, pontosan Mezőhegyes településen, már 54 mm csapadékot mért. A csapadék intenzitása ott elérte a 121 mm/órát, majd ezt követően még hosszabb ideig erősen esett, körülbelül 10 mm/órás intenzitással. Egy másik állomás, ahol még mindig esik az eső, Kamut településen található, ahol jelenleg már 47 mm-t mértek, és az intenzitás eléri a 141 mm/órát. Sok más helyen is már 30 mm felett jár a csapadékösszeg. Na és nálatok milyen az időjárás?